Az első előadásunk a videóelemzés elméleti hátterét, több sportági lehetőségét fogja bemutatni. Az eredeti időpontot Túró Cigáról az előadók, de nagy örömünkre van Kárnati Kis Attila fogja ezeket a gondolatokat tolmácsolni. Szervusztok, köszöntök mindenkit. Igen, én nem Túró Cigáról vagyok. Talán néhányan ismertek. A Gábor a Magyar Kosárlabdázók Országos Szövetsége nevében tartott volna előadást. Nekem a kosárlabdához túl sok között nincsen, maximum zsákoló mikróba lehettem volna ebben a sportágban. Ellenben 5 éve dolgozom itt a Gáborral, alapvetően videóelemzésekkel és egyéb sportági statisztikák készítésével, adatbázis kezelésével foglalkozunk. Így talán beugróként a Gábor helyett van némi rálátásom, vagy előadni fogunk számotokra. A közös szenvedélyünk a sport, ami ma már azt kell mondjam, hogy nem csak sport, hanem egy gigantikus üzlet. Összetett stratégia, amit alapvetően bizonyos sportágban a pénz, más sportágban a szenvedély és a sportági siker motivál elsősorban. De alapvetően folyamatok vannak, emberi kapcsolatok, folyamat elemzése, különböző humán erőforrás és egyéb eszközpartok kellenek hozzá. Az egyik ilyen maga a videó és a videóelemzés, ha nagyon le akarom egyszerűsíteni, ugye akkor kell hozzá egy laptop ma már, vagy egy televízió régebben, és kellenek hozzá bizonyos programok. Lényegében az egésznek a értékmérője, a fokmérője, ugye a sportnak, a sportági eredmény és a siker. Nézzük azt, hogy kiből lesz jó videóelemző. Mert maga a videóelemzés nem más, mint az, hogy az edzőt és a sportolót hozzásegítse a magasabb, jobb eredményhez. Egy eszköz. Egy rövid videó. Hangja nincs, bocsánat, de magyar szövegben. Ez a rövid részlet a Moneyball című filmből lett kivágva. Amerikai történet, amerikai sztori, de tökéletesen példázva azt, hogy a videóelemzés a mai modern sportvilágában milyen magas szintre jutott és mi mindenre alkalmas. Amerika alapvetően többször visszatér a gondolatainkban, ugye a sportágak és az amerikai sportok statisztikai alapú lebontása, csapatszintű és játékos statisztikai alapú lebontása alapvetően Amerikából származik. Már egészen a múlt század közepétől nagyon magas szintre jutottak ezekhez. A videóelemzés lényegében nem más, mint ezeknek a statisztikáknak a képi megjelenítése egyfelől. Másfelől, mert hát ugye a kép az mindig többet mond minden számnál. Másfelől bizonyos mozgásoknak az elemzésére ad lehetőséget. Harmadfelől pedig csapatjátékokban elsősorban taktikai variációknak és a szituációknak az elemzésére. Alapvetően eszköz arra, hogy a játékosok képzettsége magasabb szintre emelkedjen egyéni szinten, illetve csapatszinten egyaránt. Kiből lesz jó elemző? Mint láttátok itt a filmbejátszáson, egy kicsit tuci, kövérkés, testnevelésből fölmentett fiatalember a főszereplője, az egyik főszereplője ennek a filmnek, aki lényegében számokon keresztül látja az adott sportágat. Az egyik legfontosabb, hogy ugye nem kell 186 centinek lenni, sőt, ad abszurdum még a sportág szakértőjének sem kell lenni. Ellentétben hihetetlen elhivatottsággal kell viseltetni az adott sportág iránt, és a legapróbb részletekre is kíváncsinak kell lenni. Alapvetően kell hozzá statisztikai érzék, hogy lássa az ember a számok mögött, hogy mi rejtik. Kell hozzá ma már ugye informatikai tudás, nem magas szintű, tehát nem kell programokat írni, de a programokat kezelni és a laptopot kezelni mindenféleképpen magas szinten kell tudni. Ad abszurdum, ugye össze is kell tudni kötni az eszközöket.
külön szakma ez ma már, amely alapvetően az edzőket segíti elsősorban. És azt is gondolom, hogy egy videóelemzőnek nem feltétlenül kell edzői végzettséggel rendelkezzen, ellenben pontosan tudnia kell azt, hogy mit szeretne az edző látni. Ez egy alapkérdés. Mire van szükség az edzőnek? A kivetítő lévő kérdés, hogy mennyi ideig tart egy elemzés és mérkőzés hosszához képest, ma már egy rendkívül érdekes dolog. Olyan gyorsan fejlődik a világ technikai képzettsége, hogy már tulajdonképpen real-time vannak elemzések. Talán hajosan megmondható, hogy az olimpián ugye szünetben már a dánok nézték 2000-ben az elemzést. 2000-ről beszélünk 15 évvel ezelőtt, amikor szerintem Lajos még mindig a VHS videót pörgette éjszaka, és véreresre nézte a szemét. Etéren kicsikét le vagyunk maradva, bár hozzáteszem, hogy ma már az eszközpark minden egyéb elérhető Magyarországon is, a programok is elérhetők Magyarországon is, tehát tulajdonképpen ennek a konferencián is talán az a legfontosabb lényege, hogy ablakon nyissunk a világra, és befogadjuk azt a tudást, ami külföldön már megvan, és tanuljuk meg alkalmazni. Ma már a real-time elemzés egy fontos dolog, de ugyanakkor egy átlagos elemzés körülbelül egy meccsidőt tartalmaz, 2-3 órát, de egészen 8-10 órát is tartalmaz. Attól függ, mondom még egyszer, hogy mire van szüksége az edzőnek. Hát, hogy mire van szüksége az edzőnek, az egy érdekes megközelítés. A Garam Józsi bácsi, például gondolom nem kell bemutatnom itt senkinek, egészen tavalyig tulajdonképpen hasonló eszközöket használt, mint mondjuk a 2000-es évek elején általában egy magyar edző. Ő ragaszkodott a saját VHS-éhez, fölírogatta egy A4-es papírra, hogy melyik időpontban, milyen szituációban van, ott ültek a fiúk és pörgette előre-hátra a videót. Neki erre volt szüksége. Másnak arra van szüksége, hogy saját maga vágjon vágóprogram segítségével bizonyos szituációkat, ezeket aztán különböző módon megjegyzésekkel lássa el, és adott esetben egy taktikai értekezleten, vagy pedig egy játékos mozgásának, hibáinak, vagy megfelelő megoldásainak az elemzésére bemutassa. Ugyanez természetesen mindig játékosról beszélek, bocsánatot kérek az egyéni sportágoktól, természetesen az egyéni sportágokra is ugyanígy alkalmazható, hiszen, hogy más nem mondjak mondjuk egy gerelyhajítónál, hogy milyen szögben dobja el a gerelyt, ezt ugyanúgy lehet videókkal elemezni. Ma már olyan programok állnak rendelkezésére, hogy azonnal át tudja forgatni 360 fokkal, kétdimenziósan, tehát több oldalról meg lehet nézni a mozgás, szögeket lehet mérni, dobási sebességet, dinamikát lehet mérni rajta, tehát millió lehetőség rejlik a számítástechnikában, amit mind ma már a sportágak segítségére bocsánat. A videó elemzéseknek, ugye megint, hogy mire van szükség. Szükség van-e arra például, hogy az edzőnek, hogy ne csak a mozgásokat és a taktikát elemezzük, hanem azt, hogy hogyan beszél a sportolónak a teste egy adott szituáció előtt, alatt és után. Ez sportpszichológust igényel, elsősorban feltételezem. Ez megint csak egy külön szakma. A statisztikákat meg lehet jeleníteni két és kétdimenziós árán, erről imént már említettem egy mondatot. Például vannak a futballban és más csapatjátékokban is olyan rendszerek, ahol párhuzamosan tudja nézni az ember a televízió vagy a saját kamerás felvételeket, és azonnal párhuzamosan mellette ki tudnak vetíteni egy felülnézetes kétdimenziós ábrát, ahol a különböző csapategységek egymástól való távolságát, a játékosok egymástól való mozgását is be tudják egészen pontosan, precízen határozni. A vágóprogramok és a egyéb programok közötti különbség az, hogy a vágóprogram egy adott részletet szakít ki a videóból, azokat raktározza és azokat küldi tovább. Bocsánat, kicsit sötét van, és a puskámat nem látom. Milyen eszközparkra van szükség? Na ez, ami kikerülhetetlen. Alapvetően kell egy bombaerős laptop. Laptop azért kell, mert már azt, hogy számítógéppel sokra nem megyünk. Ugye az ember viszi magával mindenhova, buszra, kocsira, szállodába, nyilván
asztali számítógépet mozgatni nehéz, tehát általában kell egy óverős laptop, ami viszonylag jó nettel kell bírjon, vagy mobilnettel, vagy pedig helyi nettel, kamerák, programok. Az igazság, hogy ezzel nem lehet és nem is érdemes spórolni szerintünk, mert enélkül a videóelemzés lelassul, falatkát sem ér, szemcsés lesz a kép, stb. Tehát azok az apró részletek vesznek el, vagy veszhetnek el, vagy okoznak bosszúságot az edzőnek és a videóelemzőnek, ami pont az egésznek a lényegét, a lelkét adja. A kardinális kérdés, hogy a meglévő videókat hogy tárolják. Szerintetek hogy tárolják a videókat ma általában egy ilyen Magyarországon egy csapatnál? Tapasztalatom szerint, hogy válaszoljak is a kérdésre, DVD hegyeket, Józsi bácsi VHS hegyeket tart a fiókban, itt-ott. Holott erre azért ma már vannak komolyabb megoldások. Más sem mondjak, ugye felhőbe lehet föltenni, vannak olyan programok, ahol ezeket le lehet hívni, offline-ban is kapcsolatba tudod tenni a saját hordozható Winchestereddel, vagy egyéb típusú gépeddel. Van például egy NAS vagy NAS nevű egyfajta házi videórendszer, amit ugye folyamatosan az ember tud hordani magával, ott van a kezedben, össze tudod kötni a laptoppal, le tudod hívni bármelyik videót, gigantikus mennyiséget tudsz benne tárolni. Már leelemzett videókat is be tudsz emelni offline rendszerben, offline üzemmódban, illetve olyat is, amit ugye helyben offline üzemmódban dolgozol föl. Az ideális fájlformátumról lehet néhány gondolat mondani, rengeteg van. Mi általában egyébként MP4-et használunk, mert alapvetően kis fájlméret kell legyen, ugye, hogy ne terhelje a gépet, se ugye ezt a felhős rendszert. Nagy előnye, hogy gyorsan lehessen benne előre-hátra tekerni, lehessen lassítani, vágni, olyan felbontás legyen, ahol jól látszanak a részletek, tehát a felbontás az rendkívül fontos. Természetesen a feladathoz kell ezt is megválasztani, hogy hány frame per másodperc legyen a felbontás. Az átlagos emberi szem az 25 frame per szekundumot tud 36 körülbelül jól fölvenni, onnan kezdve nem szemcsés, de mondjuk, hogyha az ember le akarja lassítani rendesen, akkor minimum 60, inkább 120 frame per szekundum kell legyen, amit minél magasabb ez a szám, annál pontosabban jobban tudsz lassítani. Ma már a HD technikával nyilván ezek a lehetőségek is jelentős pozitív irányba mozdulnak. De ezek egyébként az a döbbenetes, hogy fél évről fél évre változnak. Tehát olyan ütemben fejlődik a technika, hogy amiről most beszélek, az szerintem fél éven belül már egy idejét múlt történet lesz kis túlzással, mert elképesztő ütemű fejlődés van. Hogyan kommunikáljuk a elemzés eredményeit? Megint visszacsatolnék arra, hogy mire van szükség a edzőnek. Ezen belül egyébként alapvetés kell legyen, hogy a döntéshozó, általában ugye az edző vagy menedzser, számára teljesen közérthető legyen az, amit mond, hogy gyorsan, pillanatok alatt fölfogható, közérthető. A játékos egyébként olyan, mint egy gyerek, és azért van számára, az edző számára fontos, azért fontos az edző számára az, hogy gyorsan, közérthetően lássa és értelmezze a kérdéseit. A játékos valóban olyan, mint egy gyerek, és képzeljétek el, hogy egy versenyszituáció vagy mérkőzés előtt nektek a leelemzett adatmennyiséget, ami lényegében iszonyatos méreteket tud ölteni, úgy kell összefoglalni, hogy az adott játékos 1-2, maximum 3 dolgot képes befogadni egy mérkőzés előtt, és azt képes megvalósítani játékszituációban vagy versenyhelyzetben. Többre egész egyszerűen a stressz helyzet miatt az ellenfél is ott van a pályán, nincs rá lehetősége, nem is tudja befogadni és nem is tudja megvalósítani. Tehát, hogyha 5-6-8 dolgot akar az ember elvárni tőle, amit leszűr az ilyen elemzésekből, annak nincs sok értelme, mert nem fogja tudni megoldani a játékos. Alapvetően a vágni vagy nem vágni kérdés, már többször beszéltem erről, az egy érdekes dolog. Mi például nem vágunk. Mi azon a
oldalon állunk, akik azt mondják, hogy nem vágnak. Az edzők többsége, sőt ismerek olyan edzőt, aki saját maga szereti vágni, mert azt mondja, ha ő vágja, akkor az lesz olyan, amilyet ő szeretne, akkor fogja azt látni, amit ő szeretne. Mi azt mondjuk, hogy inkább úgynevezett tegeléseket, időpecséteket teszünk le az adott videóra, vagy egy teljes mérkőzésre, azokra a játékszituációkra, ami az edző kíváncsi, vagy akár minden egyes labdaérintésre is, ha kell. Ha minden egyes labdaérintésre és minden egyes szituációra időpecséteket helyezünk el, akkor kapunk mondjuk egy teljes kosárlabda-mérkőzés mind a 4 negyedéről egy komplett olyan anyagot, amelyen előre-hátra száguldozhatva 1 másodpercen belül bármelyik játékos bármilyen szituációjára rá tudunk keresni, és az leszűri szépen nekünk a szerkezet. Mutatok egy példát. Itt elhelyezünk időpecséteket. Mindjárt mutatom, hogy fog kinézni. Ugye a vágni vagy nem vágni kérdés között látjátok, hogy mi a pozitívum és a negatívum. Mind a kettőnek megvan a pozitív és a negatív oldala. Ugye a teljes videóban, amit mi csinálunk, az új tag is elhelyezhető, kivágott részek is elérhetőek, a kivágás hossza nem kötött, tehát bármilyen hosszra be tudod állítani, ha az edző 3 másodperccel az adott szituáció, mondjuk a dobás előtt akar jelenteni védőt, akkor 3-mal, ha úgy gondolja, hogy 10-zel, akkor 10-zel fog jelenteni, és utána is 2-vel, 3-mal vagy 10-zel fejezi be. Bármikor tudod előre-hátra húzogatni. A vágottnak ezzel nem viszonylag kis fájlmérete van, könnyen továbbítható, kis hardware igénye van, tehát akár egy laptopon is könnyedén tárolhatóak ezek, míg a másikhoz valóban kell vagy egy önálló szerver és internet kapcsolat, valahol dekkoló szerver és internet kapcsolat, vagy pedig egy olyan külső adathordozó, amiről az imént beszéltem. Ellenben ugye a vágott videónál, ha már egyszer szétvágtál egy adott mérkőzést, akkor elvész nagy valószínűséggel, ha csak nem tárolod valahol máshol a videót a teljes mérkőzés. Új teget nem tudsz behelyezni, csak azt a 8-10 másodpercet vágtad ki, ami kell. A kivágás nem növelhető, a kivágás méret az akkora, amekkora, tehát ha valami más szeretnél látni, akkor az már nem lesz benne. Biztos láttok gól összefoglalókat, szerintem viszonylag bosszantó a televízióban, hogy mondjuk a labdarúgó mérkőzésük gól előtti 3 másodpercet mutatják be. Egyébként a labdaszerzést már nem feltétlenül, lehet, hogy egy saját térfelől induló, jó szerelésből indult az egész, már nem látszik, mert ugye a műsoridő miatt nem fér bele, ezek pedig mind-mind lényeges információk lehetnének. Bármelyik sportágban használhatóak ezek, itt azért látjátok ezeket a kis ezek piktogramokat, képeket, mert tulajdonképpen minden csapatjátékban és minden egyéni sportágban is használhatók ezek, attól függően, hogy éppen mire terjed az edzőnek az igény. Bármilyen eszközön használhatóak ma már ezek a videóelemzések. Nincs korlátja, egy mobiltelefon is le lehet kérni az egészet és meg lehet nézni. Nyilván a felhasználási élmény az kicsit kisebb, de az adatok és az adott szituációk, főleg a real-time elemzéseknél, amik adott esetben mérkőzéseken vannak, annál rendkívül fontos, hogy még az edző ül lent, van a kezében egy iPad vagy egy mobiltelefon, fönt a lelátón ül ma már az esetek többségen a videós és a videóelemző párhuzamosan egymás mellett. Ugye az egyik veszi a filmet, a másik, aki tud az edzőfélre gondolkodni, az rögtön vágja a szituációkat, és már is meg tudja jeleníteni az edzőnél, vagy az edző mellett ülő szintén kollega kezében ugye ezeket a képi dolgokat, illetve akár a statisztikákat is, és azt tudja mondani, hogy figyelj, ez a gyerek, ha többet hibázik, tessék arra az oldalra játszani. Most itt egy animációt fogtok látni, hogy néz ki ez a kosárlabdában. Nézzétek, az egeret mozog. Tulajdonképpen a felső képen az összes játékszituációt látjátok, amiből le lehet szűrni a leszűrt anyagot jelenteni. Egy adott játékosnak a mozdulat sorát szűrjük le, be lehet állítani, hogy honnan akarod nézni, hány másodperc előtte utána, és akkor megjelenik a videó, és azonnal lejátszik. Ez valóságban is körülbelül ennyi ideig tart. És már jön a következő ugyanennek a játékosnak, vagy egy másik játékszituációnak az edző által leszűrt elemzése. Ilyen gyorsan lehet navigálni egy ilyen eszközzel, és ilyen gyorsan lehet akárhány számú videót föltölteni. Ami az előnye, hogyha mondjuk egy adott játékosnak, hogy kumulálható ugye a történet, nem csak egy adott mérkőzésről van szó, hanem amennyi a rendszerben benne van egy adott játékosnak, mondjuk az összes dobása megnézhető. Meg lehet nézni azt, hogy mondjuk egy teljesen extrém példa, hogy Michael Jordan hogy dobta a pályafutása összes utolsó 2 másodperces kosarát, és meg lehet nézni azt, hogy hogyan zárták el a csapatok abban a szituációban a területet neki, hogy meglegyen az a fél méteres, olykor 20 centis előnye,
amit aztán ő értékesíteni tud, és amiből aztán 3 pontosan mondjuk megfordítja a mérkőzést az utolsó 1 másodpercben. Ezekre a csapatok sportágban szerintem hihetetlen fontos szerepe van ezeknek a programoknak, pontosan azért, mert mérkőzések, gólok, és végeredményben az eredmény befolyásoló döntéseket tud az edző és az edzői stáb ezzel meghozni. Lényegében a végére is értünk, megnézem, hogy hol tartok. Egész jól vagyok, ugye? Akkor kérdezzetek, hogyha gondoltok. Még annyit elmondanék, hogy azért például van egy José Mourinho nevű ember, őt se kell gondolom bemutatni. Ha minden igaz, akkor ő a Porto óta hordoz magával, tehát körülbelül a 2000-es évek eleje óta, akkor volt ott edző a Portóban, 5 darab videóelemző. 5 tanús távot hordoz magával, bárhol megy, ezek az emberek mindig mennek el. Valószínűleg ez nem véletlen. Mert az edzőnek alapvetően nincs arra ideje, hogy mint szegény Lajos annak idején déleleste nézze a szemét a videón. Neki arra van szüksége, hogy döntés előkészítéseket kapjon, és utána megfelelő döntéseket meghozza a csapat, vagy a játékos, vagy a versenyző érdekében. Köszönöm, kérdezhettek a Holtorjától. Köszönöm szépen. Nem értettem az elejét, bocsánat. Az erre vonatkozó képzés, az hogyan lehetséges esetleg? Elsajátítani ezeket a szoftvereket, technikákat? Egyfelől, ha minden igaz, de ezt talán a rektor helyettes úr elmondja, indul képzés a testnevelési egyetemen, ami szerintem egy hihetetlen örömteli dolog, és hihetetlen hiányt vagy űrt tölt be. Másfelől, miután eddig nem volt, aki érdeklődik az Ája Kovács módjára, vagy megkeresi azokat a cégeket, akik Magyarországon jelen vannak ezen a piacon, és próbálkoznak lényegében szélmalomharcot vívni, mert hogy a befogadó képesség az, és mondjuk a financiális háttér az mondjuk nem olyan, mint Nyugat-Európában. Tehát vagy ezt csinálja, vagy pedig saját maga megpróbálja megtanulni ezeket a dolgokat. Interneten ma már viszonylag sok minden elérhető egyébként, összes ilyen cég természetesen fönn van. Az összes ilyen cégnek van saját maga promó videója, ami viszonylag jól be lehet határolni, hogy mivel foglalkozik pontosan, és milyen feladatokat lát el, vagy mit lehet várni az ő programjától. És ez alapján lehet megtanulni. Nem mondom még egyszer, az egyetem az indít ilyet, és szerintem ez oltári jó és hiánypótló is egyben. Köszönöm. Amire Attila utalt, ebben a fél évben már a választható tárgyak körében a sportanalitika.hu cigában vezetésével bekerült, és a 17-ben induló új szakon sportmenedzsereknek, diplomás edzőknek már biztos, hogy a mintatantervébe is közönként fog bekerülni a sportanalitika. Addig, hogyha van akár a szövetségek oldalára, a klubok oldalára, nagyon szívesen segítünk akár az oktatásban, akár a kapcsolatok összehozásában. Bár tudományos a konferenciák talán annyi marketing, vagy annyi reklám belefér, hogy a Gáborék cége az NBA-nek dolgozik, Barcelonának dolgozik kosárlabdával, tehát nem messze tőlünk, itt van a világ élvonala. Ez csak a kosárlabda, ami talán a játék oldalról nem tart a világ tetején. Ezzel a tudással élni szeretne mind az egyetem, meg azt hiszem, hogy a Sporttudományi Társaság is.